Mi teszi a katonát a háború leghalálosabb fegyverévé? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon a katonai elit alakulatairól, a szuperkatonák jövőjéről és a hadviselés emberi tényezőiről fogunk beszélni. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. A háború nem a fegyverekről szól, legalábbis nem elsősorban. Lehet bármilyen félelmetes egy géppuska, egy harckocsi, vagy akár egy lézerágyú. Önmagukban csak vas és áram, ami életet, vagy épp halált ad nekik, az az ember, aki használja őket. A történelem egyik nagy és keserű tanulsága épp az, hogy a fegyverek nem harcolnak. Emberek harcolnak, és az ember marad a legveszélyesebb komponens a hadviselésben. Gondoljunk csak bele! Egy középkori lovag sisakkal, láncinggel és buzogánnyal, egyfajta élő tankként képes volt rendet vágni a csatamezőn. Mert nem csak a felszerelése volt kivételes, hanem a képzése és az önfegyelme is. Ugyanez volt igaz a 20. század mesterlövészeire, vagy a II. Világháború ejtőernyőseire, akik az ellenséges vonalak mögé dobatva magukat, képesek voltak városokat visszafoglalni, hidakat elfoglalni, és egész hadjáratokat megváltoztatni. A modern katonák nem csak lőnek, felderítenek, kommunikálnak, koordinálnak és helyzetértékelést végeznek. Egy jól képzett különleges alakulat, például egy mélyen ellenséges területre beszivárgó egység nem azért sikeres, mert több lőszerrel indul, hanem mert okosabban használja azt. A harctéri gondolkodás ugyanis nem csak stratégia, hanem pszichológia is. Az a katona, aki képes higgadtan dönteni, miközben lövedékek süvítenek a feje mellett, többet érhet 100 gépfegyvernél. És itt jön be az igazi fordulat, a technológia. A 21. században már nem csak az izmok és az elszántság számítanak. Egy szuperszonikus sisak, amely valós idejű adatokkal látja el a katonát, egy exoskeleton, amely megsokszorozza a fizikai erejét, vagy egy neurális implantátum, amely gyorsabban reagál, mint maga a gondolat. Ezek mind a következő szint részei. De akkor már nem is emberről beszélünk. Nos, ez a kérdés még sokszor vissza fog köszönni. Egy biztos, legyen szó egy középkori páncélosról, vagy egy nanotechnológiás elitkommandósról, a kulcstényező ugyanaz, az ember. Az ember, aki dönt, aki kockáztat, aki gondolkodik, és aki akár ösztönből, akár kiképzésből képes győzni. Hiába a gépek, hiába a drónok. Amíg a döntés joga nálunk van, a katona több marad, mint fegyverhordozó. Ő maga a fegyver. És minden újabb technológiai áttörésnél ez a kérdés válik a legfontosabbá. A technika szolgálja az embert, vagy az ember válik eszközzé a technika kezében. Ez az, amivel érdemes lesz tovább gondolkodnunk. Elit vagy tömeg? Ki nyeri meg a háborút? A történelem tele van olyan csatákkal, ahol néhány kivételes harcos legyőzte az esélyeket. De ha végignézünk a nagy háborúkon, a döntő tényező gyakran nem az elitkatonák minősége volt, hanem a mennyiség. A kérdés tehát jogos. Megéri-e a rengeteg pénz és idő, amit az elit egységek kiképzésébe fektetnek, ha végül úgyis az számít, hányan vannak? Kezdjük az alapoknál. Mit jelent egyáltalán az, hogy elit? Az elit katona nem szimplán jól célzó katona. Ő az, aki képes elviselni az extrém fizikai és pszichológiai terhelést. Aki gyorsan és precízen reagál, aki sosem kérdez vissza, hogy biztos ezt kéred, csak végrehajtja a parancsot. Ez azonban elképesztő erőforrásokat emészt fel. Az elit kiképzés gyakran több évig tart, és milliókba kerül, egyetlen katona esetében is. Ezzel szemben ott a tömeghadsereg modellje. Egyszerű felszerelés, egyszerű taktika, egyszerű parancsok. A cél sok ember, nagy nyomás, masszív jelenlét. Ez a stratégia már az ókori Rómában is bevált.
A légiókban szolgálók nem voltak különlegesek, azzá váltak a harcban, és ez a modern korban sem változott. A második világháborúban például a szovjet hadsereg nem azért győzött, mert minden katonája szuperképzett volt, hanem mert egyszerűen sokan voltak. És a hadipar ontotta számukra a gépeket, fegyvereket, pótalkatrészeket. A történelem egyik tanulsága így hangzik: 10 elit harcos megsemmisítheti 10 újoncot. De ha 100-an jönnek, akkor az elit is padlóra kerül. A tömegnek van egyfajta súlya. Ha nem is minden egyes ember számít külön-külön, a kollektív nyomás, a pszichológiai fölé, a kitartás, ezek mind a mennyiség mellett szólnak. Ez persze nem jelenti azt, hogy az elit felesleges lenne. A kis létszámú, de kiválóan képzett egységek olyan műveleteket hajthatnak végre, amelyeket egy egész hadosztály sem tudna. Egy elit csoport képes lehet megölni egy tábornokot, felrobbantani egy logisztikai központot, vagy akár megfordítani egy egész front kimenetelét. Csak éppen nem tartják meg a területet, nem tartják meg a békét. Ehhez a tömeg kell. Egy harcban az elit lehet a dárda hegye, de a tömeg a teljes fegyver, és ami még fontosabb, az elit is fogy. És ha minden egyes elvesztett elit harcos pótlása évekbe telik, akkor a háború hosszával arányosan csökken az előnyük. Ráadásul az elit toborzása nem csak a katonaság rovására megy. Az a fiatal, aki elég okos, gyors és motivált egy kommandós egységhez, ő valószínűleg kiváló mérnök, orvos vagy tudós is lehetne. Ilyenkor a társadalom dönt, harcos akar, vagy feltalálót. Tehát a válasz nem az a kérdés, melyik jobb, elit vagy tömeg, hanem hogyan lehet egyensúlyba hozni őket. Az igazi győztesek azok az országok, amelyek mindkettőre építenek. Olyan erőre, amely képes gyors, precíz csapásokra, és olyan háttérre, amely képes hosszú távon fenntartani a nyomást. A modern hadseregek is ezt az elvet követik. A különleges egységek nem önmagukban harcolnak, hanem egy nagyobb gépezet részeként. Egy elitkatona csak addig szuperkatona, amíg van utánpótlása, kommunikációs háttere és támogatása. A tömeg katonája pedig csak akkor tud érvényesülni, ha a sokaság mögött rendszer, fegyelem és stratégia áll. A végső kérdés tehát nem az, hogy elit vagy tömeg, hanem az, hogy hogyan használjuk őket. És ebben a válasz kulcsa nem is annyira katonai, mint inkább filozófiai, mert aki megérti az emberi erőforrások valódi értékét, az nem csak háborút nyerhet, hanem békét is teremthet. Miért nem verhetetlenek az elit csapatok? Ha a különleges erők annyira jók, akkor miért nem ők nyernek meg minden háborút? Ez a kérdés joggal merül fel, hiszen a filmek és videójátékok alapján az elit egységek szinte legyőzhetetlenek. Ők a legjobban képzettek, a legmodernebb felszerelést viselik, villámgyorsak, precízek, láthatatlanok. Egyfajta valóra vált harci szuperhősök. De a valóság nem hollywoodi forgatókönyv. Ott az elit egységek is sebezhetők. Sőt, itt a kiválóságuk miatt különösen sérülékenyek. Először is az elit kiképzés ára brutálisan magas. Nem csak anyagi értelemben. Egy elit katona kiképzése gyakran évekig tart. Nem csak fizikai, de mentális szinten is. A pszichés megterhelés, az állandó tesztelés, az elvárt teljesítmény olyan nyomást jelent, amit kevesen bírnak ki. Nem véletlen, hogy a különleges egységekbe jelentkezők több mint 90%-a kiesik a képzés során. És ha végre megszületik a kész katona, onnantól kezdve már nem csak értékes, hanem pótolhatatlan. Egy ilyen harcost elveszíteni nem csak taktikai veszteség, hanem stratégiai katasztrófa. A helyettesítésük éveket vehet igénybe. Ráadásul az új jelölt nem feltétlenül lesz azonos szinten a régivel. Egy háború viszont nem vár és nem kegyelmez.
Ráadásul az elit csapatok hatékonysága erősen függ a küldetés típusától. Ha célzott bevetésről, felderítésről, célpont likvidálásról van szó, ott brillíroznak. De egy elhúzódó állóháborúban, ahol a harctér sáros, hideg és a frontvonal állandóan változik, az ő előnyeik elolvadhatnak, mint hó a tűző napon. Ott már a túléléshez nem csak technika, hanem kitartás, tömeg és logisztika is kell. Egy másik fontos tényező a túlképzés. Ez elsőre furcsán hangzik, de valós probléma, ha valakit kiképeznek lövésznek, mesterlövésznek, ejtőernyősnek, búvárnak, gépkezelőnek, logisztikusnak és informatikusnak, akkor ő egyikben sem lesz tökéletes. Egy elit katona nem lehet mindenhez is értő. Vannak határai annak, mennyi tudás fért el egy ember fejében, még akkor is, ha zseni. Egy parancsnok nem azért parancsnok, mert minden feladatot maga végez el, hanem mert tudja, kire bízza azt. És mi történik, ha ezek az elit katonák túl sok feladatot kapnak, túl kevés pihenővel? Akkor, mint minden más ember, elfáradnak, kimerülnek, hibáznak. Ez különösen veszélyes, mert egy elit egység hibája gyakran túl nagy árat követel. Őket ugyanis nem hátsó őrhelyre küldik, hanem az ellenség szívébe. Ott nincs második esély. Nem szabad elfelejteni a pszichológiai oldalt sem. A verhetetlenség mítosza hatalmas belső nyomást is jelent. A különleges erők tagjai gyakran érzik úgy, hogy nem hibázhatnak, mert ők a legjobbak. Ez a gondolat motiválhat, de béníthat is. Aki azt hiszi, hogy legyőzhetetlen, az könnyen válik önelégülté. A történelem pedig bűvelkedik olyan példákban, amikor a túlzott magabiztosság lett a vesztük. És ott van még egy különös, de fontos tényező, a politikai ár. Ha egy ország elit katonái elesnek, az nem csak katonai kudarc, hanem PR katasztrófa is lehet. Ezek az egységek gyakran a nemzet büszkeségei, a legjobbjaink. Ha ők elbuknak, az emberek elkezdik kérdezni, ha ők sem képesek rá, akkor ki? Ez pedig aláshatja a morált, nem csak a hadseregben, hanem az otthoni közvéleményben is. Tehát a valóságban az elit nem verhetetlen, ők sem golyóállók. A legképzettebb parancsnok is kerülhet csapdába, a legjobb mesterlövészt is elérheti egy szerencsétlen gránátszilánk. És ami a legfontosabb, a háború sosem szer, soha. És még a legjobbakat is ledarálhatja, ha túl sokáig tart, ha túl sok az ellenség, vagy ha egyszerűen csak rossz a napjuk. A végső igazság tehát az, hogy az elit csapatok nem a háborúk megnyerésére valók, hanem arra, hogy megfordítsanak egy-egy csatát. De a háborút, a teljes háborút még mindig a sokaság, az utánpótlás, a gyártósorok és a politikai akarat dönti el. És ebben az elit csak egy, igaz, rendkívül értékes szereplő a sok közül. A klónhadsereg mítosza működhetne a valóságban is. A Star Wars univerzumában a klónkatonák már-már szuperkatonaként jelennek meg. Egyetlen tökéletes harcost, Jango Fettet lemásoltak milliószor. Ezek a klónok gyorsabban öregednek, gyerekkoruk óta katonának nevelik őket, és vakon engedelmeskednek. Egy gépesített hadsereg emberi testekben. Ez elsőre sci-fi, de vajon megvalósítható lenne a valóságban? Kezdjük a biológiával. A klónozás elméletileg lehetséges. Már a 20. század végén is sikerült juhokat klónozni, később más állatokat is. De embert? Nos, itt jönnek a problémák. Egy klón nem felnőttként lép ki a laborból, hanem újszülöttként. Ahhoz, hogy harcoljon, fel is kell nőnie. És ez évek kérdése. Még akkor is, ha mesterségesen gyorsítanánk a növekedést. Ami viszont rengeteg etikai és orvosi kérdést vet fel. Nem sérül-e az agya? Milyen lesz az idegrendszere? Kap-e traumát már azelőtt, hogy harctérre kerülne? De tegyük fel, hogy ez sikerül. Az igazi kérdés nem az, hogy lehet-e, hanem hogy érdemes-e. Egy klónkatona előállítása
labor, genetikai beavatkozások, gyors növesztés, nevelés, kiképzés sokkal drágább, mint kiképezni egy önkéntest. Ráadásul a klón bármennyire is hasonlít az eredetire, nem lesz ugyanaz. Az emlékek, a személyiség, a döntések, ezek mind tapasztalatokon alapulnak. Egy klón nem Jango Fett, hanem valaki, aki hasonlít rá. A sci-fi megkerülte ezt a gondot. Flash imprint, azaz emlékek betöltése, mint egy pendrive-ról. Ilyet ma még nem tudunk. De gondoljuk végig, ha holnap megvalósítható lenne, hogy egy katonát emlékeivel együtt duplikáljunk, mi történne? Az illetőből hirtelen lenne még 100, ugyanolyan tapasztalattal, ugyanolyan gondolkodással. Ez katonailag kényelmes, de társadalmilag ijesztő. Ez már nem emberi sokféleség, hanem egyenlősített hadigépezet. Van még egy probléma, a klónozás egyensúlytalansága. Ha egy tökéletes katonát másolunk, és mindenki pontosan olyan lesz, akkor elveszítjük azt az előnyt, amit az emberek sokfélesége ad. Egy hadsereg nem csak rohamoz. Kell pilóta, mérnök, mesterlövész, hívszerző, parancsnok. Mi van, ha Jango Fett kiváló volt lövésben, de alkalmatlan volt vezetésre? Akkor millió parancsot váró harcost kapunk, de egyetlen igazi vezető nélkül. És ne feledjük, minden másolás kockázatot rejt. Minél többet klónozunk, annál valószínűbb, hogy apró hibák, genetikai mutációk, hibás szocializáció elkezdenek torzítani a rendszeren. Egy-két ilyen hibás példány már elég lehet egy egész alakulat megbénítására. A biológia nem szívesen engedi a túlzott uniformizálást. Az evolúció sokféleséggel biztosítja a túlélést, nem ismétléssel. Etikai kérdések is felmerülnek. A klón élőlény emberi jogokkal? Ha igen, akkor nem kényszeríthetjük hadba. Ha nem, akkor rabszolgákat gyártunk, akiknek nincs beleszólásuk a sorsukba. Ez még a galaktikus birodalomnak is kemény dió, hát még egy földi demokráciának. A való élet ezért nem klónkatonákat gyárt, hanem kiválaszt. Toboroz, tesztel, kiképez. És ez még mindig hatékonyabb. A világ összes katonai gépezete közül egyetlen sem klónoz, de mind próbálja megtalálni azokat az embereket, akikből elit lehet. A katonai gépezet nem másolatokat akar, hanem karaktert, egyéniséget, motivációt. A Star Wars világa tehát látványos, de torzító. A klónhadsereg működik a vásznon, de a valóság nem film. Ott a harcos nem egy szám a sorozatgyártásból, hanem egy döntés, egy történet, egy ember. És ettől lesz igazán veszélyes és értékes. Hogyan lehet egy harcos sokszorozni, nem csak lemásolni? Tegyük fel, hogy nem csak egy testet akarsz klónozni, hanem a tudást is, az emlékeket, a harci ösztönöket, az éveken át begyakorolt reflexeket. Olyan katonát szeretnél, aki már az első pillanatban kész. Nem tanul, nem gyakorol, nem hibázik kezdőként, mert egyből veteránként lép harctérre. Ez már nem klónozás, ez duplikáció. És ez már nem sci-fi. Ez filozófia, informatika és hadtudomány egyszerre. A különbség óriási. A klónozás biológiai másolatot készít. Egy újszülöttet, aki hasonlít az eredetire, de semmit nem tud abból, amit az eredeti átélt. Ezzel szemben a duplikáció nem csak a testet, hanem az elmét is másolja. A tapasztalatot, a szokásokat, a reakcióidőt, sőt, az érzelmi lenyomatokat is. Mintha a harcos önmaga árnyékait küldeni a frontra, tökéletesen szinkronban a saját múltjával. De vajon mi történik, ha ez a másolat elkezd új tapasztalatokat szerezni? Mikortól lesz más ember? Az első eltérő döntéstől? Az első emléktől, amit az eredeti nem élt át? A duplikált katona pár hónap után már nem lesz ugyanaz, csak egy leágazás. Olyan, mint egy fa, amelyik azonos törzsből nőtt, de másik ágat hajtott. A sci-fi történetek szeretik ezt a dilemmát.
A másolat vajon ő maga marad, vagy csak egy szereplő a nagy rendszerben? Ha egy szuperkatonát 1000 példányban lemásolnak, vajon melyikük az igazi? És ha egy meghal, de a többiek élnek, meghalt egyáltalán? Egy kísértetiesen emberi példa. Képzelj el egy elit katonát, aki önként jelentkezik duplikációra. A másolatokat bevetik, egyikük elesik. A központ visszaküld egy értesítőt az eredetinek. Ön tegnap hősi halált halt. Köszönjük a szolgálatát. A válasz? Tegnap, de hiszen még itt vagyok. A technológia emberképünket is kihívás elé állítja. Na de működne ez stratégiailag? A válasz? Igen, ha a technológia adott. Mert egy ilyen katona nem igényel kiképzést, nem hibázik kezdőként, és nem kérdezi meg, mit keres itt. Ő már tudja, már megélte, azonnal alkalmazható, mint egy előre beállított drón, csak emberi verzióban. A gond ott kezdődik, amikor felismerjük, ez nem csak logisztikai áttörés, hanem morális bomba. Egy katonát többször is meghal szolgáltatni, emlékekkel, érzelmekkel, kapcsolatokkal együtt. Felveti a kérdést, hol a határ? Mi van, ha a másolat tudja, hogy csak egy példány? Lesz-e benne motiváció? Vagy épp több, mert tudja, nem ő az egyetlen, így nyugodtan feláldozhatja magát. Itt jön be a mentális programozás. Egy duplikált elitkatona úgy indul bevetésre, hogy teljesen tudatában van. Ő vállalta ezt a sorsot. Mert az eredeti önmaga beleegyezett. És mivel az emlékek is másolva lettek, a másolat is így fogja érezni. Ez az én döntésem. Hűség, elkötelezettség, bátorság, ezek mind megmaradnak. Legalábbis addig, amíg az első eltérő tapasztalat meg nem változtatja őt. A katonai tervezők számára ez valóságos aranybánya. Olyan csapatokat lehetne létrehozni, ahol minden tag azonos képzettségű, ugyanazokkal a reflexekkel, egymással tökéletesen együttműködve. Nincs félreértés, nincs önzés, nincs káosz. Egy egység, mint egyetlen test, 1000 végtaggal. De ha mind ugyanúgy gondolkodnak, mi történik, ha valamit rosszul tanultak meg? Akkor 1000 példányban ugyanazt a hibát követik el. A változatosság, amit az emberi hadsereg oly sokszor használ túlélési mechanizmusként, eltűnik, és ezzel együtt az alkalmazkodó képesség is. Egy sokszorosított elit hadsereg gyors, hatékony, betörékeny, mint a klón hadsereg, amely látszólag legyőzhetetlen, amíg valaki nem talál egy rejtett hibát az algoritmusukban. A jövő háborúja tehát talán nem klónokkal, hanem duplikált veteránokkal zajlik majd, akik nem újra kezdik, hanem folytatják a harcot. A kérdés csak az, meddig tart ez az önismétlés, mikor lép közbe az egyéni élmény, a véletlen, a szabadság, és vajon megmarad-e a katona embernek, ha már a létezése is csak egy fájl másolata. Ez a dilemma nem technológiai, hanem erkölcsi. És minél közelebb kerülünk a megvalósításhoz, annál égetőbb lesz a kérdés. Mit másolunk igazából? Egy disztet, egy embert, vagy egy lelket? A harctér valódi királya a logisztika. Ha megkérdezel valakit, hogy mi dönt el egy háborút, a legtöbben valószínűleg azt válaszolják, a fegyverek, a katonák vagy a stratégia. Pedig van valami, ami ezeknél is fontosabb. Valami, ami soha nem szerepel a dicsőségtáblán. Nem látod a filmekben, és mégis minden csatát ő dönt el. Úgy hívják logisztika. A logisztika az a láthatatlan gépezet, amely minden katona mögött ott dolgozik. Az élelem, az ivóvíz, a lőszer, az üzemanyag, a ruha, a pótalkatrészek, mindezek nem varázslattal kerülnek a frontra. Teherautók, repülők, hajók, vasutak, és rengeteg ember kell hozzá, akik nem lőnek, nem harcolnak, csak szállítanak. De nélkülünk az elit alakulat is éhen hal, vagy kifogy a lőszerből, és akkor már is nem olyan elit. Képzeljük el, hogy van egy szuperkatonánk, biomechanikus végtagjai vannak, páncélja ellenáll a legtöbb lövedéknek, a szemébe épített célkereszt segítségével minden lövést talál. Csak hogy az energiaforrása 3 óra után lemerül,
A lőszerét nem gyártják tömegesen. A páncélja javításához speciális nanogél kell, amit csak 3 gyárban készítenek a világon. És ha az egyik utánpótlási konvoj nem érkezik meg időben, akkor a szuperkatona hirtelen egy nehéz lomha, fegyvertelen szémcsomaggá válik. Ez nem fikció, a modern háborúk is ilyenek. Egyetlen frontvonal mögött több tucatnyi teherkocsi mozog naponta. A második világháborúban például az amerikai hadseregben 10 nem harcoló ember dolgozott minden egyes harcoló mögött. 10. Ez a szám azóta sem csökkent. Sőt, a high-tech eszközök, drónok, éjjellátók, számítógépes rendszerek miatt egyre nő. Ráadásul a modern harctér nem csak lőszerrel dolgozik, hanem információval is. Egy drónos célmegjelölés. Egy műholdas felvétel, egy elemzői jelentés mind-mind része a logisztikai láncnak. Egy elit egység sikere gyakran attól függ, hogy időben megkapja-e a pontos koordinátákat. Ha nem, akkor már késő. És itt válik igazán izgalmassá a kérdés. Mi történik, ha a logisztika is megtámadható? Ha az ellenség nem a katonákat lövi, hanem a konyhás kamiont. Ha nem a frontot akarja áttörni, hanem a hidat a raktár felé. Akkor hirtelen minden hadsereg kiszolgáltatottá válik. A történelem során számtalan példát találunk erre. Napóleon oroszországi hadjáratánál nem a katonák bukták el a csatát, hanem az éhség, a hideg és a logisztikai káosz. A modern hadviselés egyik legnagyobb kérdése tehát nem az, hogy milyen katonáink lesznek, hanem hogy tudjuk-e őket működtetni. A jövő harcterein lehetnek repülőtankok, intelligens páncélok, önjavító gépek, de ha ezekhez nincs időben érkező utánpótlás, akkor mindez csak múzeumi tárgy. Nem véletlen, hogy a katonai szlengben a logisztikát gyakran így nevezik, force multiplier, erőszorzó, mert egy gyengébb sereg is legyőzheti az erősebbet, ha jobban szervezett a háttérmunkája, és fordítva. A legerősebb alakulat is térdre kényszerülhet, ha a lőszer kifogy, a kommunikáció megszűnik, vagy az utánpótlás leáll, és itt válik fontossá a láthatatlan hősök szerepe. Azok az emberek, akik a raktárakban pakolnak, a konvojokat vezetik, az ellátmány útvonalát tervezik. Ők nem szerepelnek a hírekben, nem kapnak érdemrendeket, de nélkülük nincs háború, illetve van, csak rövid és vesztes. A hadtörténelem igazi mesterei nem csupán hadvezérek voltak, hanem logisztikusok, akik nem csak azt kérdezték, hogyan támadjunk, hanem azt is, miből fogjuk ellátni a katonákat 3 nap múlva egy hegyek közötti völgyben, -10 fokban. A jövő elit katonája tehát nem csak harcolni tud, hanem tudja, hogy mitől működik a hadigépezet. És tudja, a hátország nem háttér, hanem az igazi erőforrás. Mert a háborút nem az nyeri, aki a legtöbb golyót lövi ki, hanem az, aki a legtovább képes újra tölteni. Miért nem halt ki a pözelharc a géppuskák korában? Amikor megjelentek az első géppuskák, sokan azt hitték, vége a régi időknek. Vége a rohamoknak, a közelharcnak, a kardcsattogásnak. Elég egy állványra tett gépfegyver, és bárki, aki szemből rohan, pillanatok alatt levágásra kerül, mint a búza aratáskor. És valóban a 20. század elején, az első világháborúban a nyílt támadások véres, sikertelen mészárlásokká váltak. De valami mégsem tűnt el, a közelharc. Sőt, valójában visszatért, új köntösben. Nézd meg egy modern katonát. Nem csak puska van nála. Ott a pisztoly, a kézigránát, a bajonett, és sokszor egy kést is hord a mellkasán, amit nem csak kenyérkenésre tart. Miért? Mert a harc nem mindig távoli lövöldözés. A városokban, a lövészárkokban, az épületek szobáiban, bunkerekben, hajók fedélzetén, ott a harc újra közeli. És ott a hosszú puska hátrány. Gondoljunk bele! Egy hosszú csövű fegyver, például egy klasszikus mesterlövészpuska, szinte használhatatlan egy keskeny folyosón. Hosszú, nehézkes célra tartani vele.
Egy rövidebb géppisztoly, egy karabély, vagy akár egy tőr viszont tökéletes. A szűk helyeken gyors döntések kellenek. Nem célzás, reflex, nem taktika. És itt válik fontossá újra a test-test elleni harc. A második világháborúban a városi harc, például Stalingrádnál új szintre emelte ezt. Házról házra, emeletről emeletre küzdöttek. A géppuska hasztalan volt, ha a harcos nem tudta használni, mert a fal túl közel volt. Ekkor vált fontossá a géppisztoly, mint például a híres Szujka, a Szudajev PPS-43 vagy a német MP-40. Ezek kifejezetten a gyors, közelharcos mozgásra lettek tervezve. A modern harctéren pedig ez csak fokozódik. Gondoljunk a különleges egységekre, például egy városi rajtaütésnél, ajtóbetörés, gránát, madroham. Itt minden másodperc számít. Nincs idő célzásra, csak ösztönre. Az első, aki lő, nyer. Ezért van az, hogy a mai katonák kiképzése nem csak lövészetből áll, hanem harci mozgásból is. Hogyan mozogj egy folyosón? Hogy takard a társad? Hol hasalsz le, ha gránát repül be? És nem csak a fizikai térd számít, hanem a pszichológiai is. A közelharc ijesztő. Aki benne van, érzi az ellenfél leheletét, hallja az ihálását, látja a szemét. Ez sokkal intenzívebb, mint egy távoli lövöldözés, és aki képes ezt uralni, az hatalmas pszichológiai előnyhöz jut. A sci-fi világokban sem tűnik el a közelharc. A Warhammer 40 000 világában óriási páncélos katonák csapnak össze, láncfűrészes kardokkal. A Dűnében a harci pajzsok miatt újra visszatér a kard, mert a lassú kézivágás átmegy rajtuk, de a lövedék lepattan. A Star Wars világában a jedik fénykarddal harcolnak, ami ugyan nem fizikai penge, de mégis testközeli fegyver. Miért tartják meg ezt a közelharcos esztétikát? Mert még a legfejlettebb haditechnika is emberi érzésekre épül. Egy jól irányzott lövedék hatékony, de egy késsel vívott harc dráma, és az emberek, akik harcolnak, nem robotok. A mozgás, az adrenalin, az erőpróba része a túlélésnek és az identitásnak is. De térjünk vissza a valósághoz. A mai katonai felszerelés ezért is változik. A modern gépkarabélyok, mint az M4 karabély vagy a Kalasnyikov rövidebb változatai már nem hatótávra, hanem manőverezhetőségre lettek optimalizálva. A fegyverek kompaktabbak, de még mindig elég erősek, hogy halálosak legyenek, és ott vannak a puskákhoz szerelhető bajonettek, amiket még ma is tanítanak használni, nem nosztalgiából, hanem mert néha kell. A közelharc tehát nem anakronizmus, hanem újra felfedezett szükségszerűség. Nem azért harcolunk közelről, mert nincs jobb mód, hanem mert van, amikor ez a legjobb. És amíg lesznek szűk sarkok, sötét folyosók és ajtók, amiket be kell törni, addig a kés, a karabély és az ösztön sosem lesz idejét múlt. Mi történik, ha a katonád nem ember többé? A 21. század hadviselésének egyik legizgalmasabb és legnyugtalanítóbb kérdése ez. Mi történik, ha a katona már nem teljesen ember? Mi van, ha izmait szervomotorok mozgatják? Ha a látását gépek élesítik? Ha az agya mellé beköltözik egy mesterséges intelligencia, ami gyorsabban dönt, mint ő maga? Mi van, ha a katona már nem születik, hanem fejlesztik? Ez nem science fiction, vagy legalábbis már alig. A technológia, amit ma még csak a képregényekben látunk, mint például az acélember páncélja, vagy Amerika kapitány széruma, már is ott kopogtat a hadtudomány ajtaján. Exoszkeletonok, azaz külső vázrendszerek már léteznek, igaz még főleg tehermozgatásra. De a cél világos. Olyan rendszert építeni, ami megnöveli az emberi teljesítményt. Egy átlagos katona hirtelen képes lehet több 100 kilót cipelni, gyorsabban mozogni, magasabbra ugrani, mint egy emberi tank, de emberi aggyal. A kibernetikus fejlesztések másik fontos területe az agy-gép interfész. Ez azt jelenti, hogy az idegrendszer közvetlen kapcsolatban áll a gépekkel.
Egy gondolat, és a célkereszt már mozdul is. Egy reflex, és a lövés már eldördült. Az ilyen harcos nem csak gyors, hanem valószínűtlenül gyors. Szinte még meg sem születik a gondolat, már is megtörténik a reakció. Ez nem jó reflex, ez algoritmizált rösztön. És itt jön a következő kérdés. Marad-e ebben bármi emberi? Az augmented soldier, azaz kiegészített harcos valóban ember, vagy már csak egy biomechanikus rendszer? Egy gép, amit véletlenül hússal borítottak be? A válasz nem is annyira technológiai, mint filozófiai. Mert ha a katona még dönt, ha még mindig ő nyomja meg a ravaszt, és nem a mesterséges intelligencia, akkor még ő az alany. De ha a döntéseket is a gép hozza, ő már csak végrehajt. Akkor talán inkább kezelő, vagy fegyver része? Ez a dilemmakör már most is megjelenik a modern háborúkban, például a drónkezelők esetében. A katona több ezer kilométerről irányít egy gépet, amely lő, robbant, figyel. A kérdés, ez még harc, vagy inkább egy távoli művelet? És ha a gép egy nap már önállóan dönt, akkor hol lesz az ember szerepe? A kiberkatonák nem csak izomban lesznek mások, hanem gondolkodásban is. Ha mesterséges memóriájuk van, ha az agyuk gyorsabb, ha a reakciójuk gyakorlatilag gépi szintű, akkor egy teljesen új embertípus születik. Egy poszthumán harcos, akinek határozottan mások a képességei, a reakciói, sőt, talán az értékrendje is. És igen, ez ijesztő, mert ami ma még csak jobb célzás vagy gyorsabb reakció, az holnap már lehet hidegebb döntés, érzelemmentes végrehajtás. Egy vobit nem kérdezi meg, hogy van-e más lehetőség. Nem habozik, nem gondolkodik a következményeken, csak végrehajt. De vajon akarunk-e olyan katonákat, akik már nem is tudnak kétségbe esni? A válasz nem fekete-fehér, mert ezek az új harcosok, ha jól használjuk őket, lehetnek védelmezők. Olyanok, akik a saját sebezhetőségüket csökkentik, miközben másokat védenek. Egy mesterségesen megerősített katona talán kevesebb véráldozattal tud megoldani helyzeteket. Talán gyorsabban reagál a bajra. Talán jobban túlél. De a kérdés örök, mikor szűnik meg katona lenni, és mikor válik géppé? A válasz talán ott van, ahol minden hadtudományi kérdés végül kiköt az irányításnál. A gép lehet gyorsabb, erősebb, pontosabb, de az ember legyen az, aki dönt. Mert dönteni az emberi. És amíg ez így van, addig akárhány processzor is segíti a harcost, ő nem csak katona marad, hanem ember a harcban. Talán a legveszélyesebb, de talán a legbecsülendőbb is. Mennyit ér az, ha hiszed, hogy legyőzhetetlen vagy? A harctéren sokszor nem az nyer, aki erősebb, hanem az, aki elhiszi, hogy győzni fog. Ez nem motivációs szöveg, hanem pszichológiai tény. A történelem legkeményebb harcosai közül sokan nem azért voltak félelmetesek, mert több izom vagy jobb fegyver volt náluk, hanem mert meg voltak győződve róla, hogy ők a legjobbak, és ettől azzá is váltak. Képzeld el, egy kiképzés során azt mondják neked, hogy te különleges vagy, aztán ezt nem csak mondják, hanem bizonyítják. Kiválogatnak a legjobbak közül is. Egyre nehezebb próbák elé állítanak, és te mindet túlélve mész tovább. Minden szinten azt tanulod meg, én vagyok az, aki túlélt, aki képes volt rá, aki erősebb, gyorsabb, jobb. Mire befejezed a kiképzést, nem csak kiképzett vagy, hanem meggyőződéssel teli. Már nem kérdés számodra, hogy képes vagy rá. Tudod, ez a mentális állapot nem puszta önbizalom, hanem egyfajta harci transz. A modern pszichológia kognitív kondicionálásnak nevezi, de valójában ez egy győzelembe vetett hit. És ez kulcsfontosságú, mert a harcban jön a fáradtság, a félelem, a vér, a zaj. Aki ilyenkor gondolkodni kezd, az már le is maradt. De aki hisz magában, az tovább megy, mert a teste fáj, de a tudata hajtja. Ezért látunk olyan egységeket,
mint például a Warhammer világának halálosztagai, vagy a Dűne Sardaukar harcosai, akik gyakorlatilag vakmerően, szinte őrült módon vetik bele magukat a harcba. Nem azért, mert öngyilkosok, hanem mert úgy érzik, legyőzhetetlenek. És ironikus módon ez az érzés valóban veszélyessé teszi őket. Egy katona, aki nem fél, vagy aki megtanulta uralni a félelmét, félelmetesebb, mint egy tank. Ez a gondolat nem új. Már az ókori Spártában is úgy nevelték a gyerekeket, hogy harcosként kiváltságuk legyen meghalni a csatában. A vikingek valhallája is erről szólt. Aki harcban hal meg, örökké ünnepel. Az elit alakulatok ma is hasonló elven működnek. Az vagy, amit elhiszel magadról, és amit a közösség is megerősít benned. Persze ez a hit nem mindig pozitív dolog. Ha túlzottá válik, arroganciához vezethet. A katonák sérthetetlensége illúzió, és ha ebben kezdenek el hinni, akkor elkerülhetetlenül hibázni fognak. A történelem tele van bukott elit egységekkel, akik túlértékelték magukat. A probléma akkor kezdődik, amikor már nem csak azt hiszik, hogy jobbak, hanem azt, hogy tévedhetetlenek. Ez a pont már nem erő, hanem gyengeség. De ha a megfelelő egyensúlyt megtartják, a baj lehet, és az akkor is végigviszem között. A pszichológiai fölény valóságos harci előny. A harcos nem csak gyorsabban reagál, hanem magabiztosabban is dönt. Nem vacillál, nem vár utasításra. Tudja, mit kell tennie, és elhiszi, hogy képes rá. Ez a mentális stabilitás pedig egy csapatban tovább gyűrűzik. Ha egy katona határozott, a társai is bátrabbak lesznek. Ez láncreakció. Pszichológia tehát nem a harc utáni része a katonai életnek, hanem a harc közbeni döntő faktor. Nem véletlen, hogy a legkeményebb kiképzések egyik célja nem az, hogy megmutassa, milyen nehéz a háború, hanem hogy kondicionálja az elmét. Aki túléli a kiképzést, annak az agya is ujjáitül. Nem csak fizikai állóképességre tesz szert, hanem mentális páncélra is. És ez a páncél néha többet ér, mint a golyóálló mellény. Mert lehet, hogy a test sebezhető, de a hit, a meggyőződés, a tudat, az szinte áttörhetetlen. Ezért van az, hogy egyes katonák nem csak azért harcolnak, mert kiképezték őket, hanem meghisznek benne, hogy győzni fognak. És néha ez bőven elég. Harcmezők a science fiction világában valóban irreálisak. Sokan legyintenek a science fiction történetekre. Ez csak mese, űrhajók meg lézerkardok. De aki jobban figyel, az látja. A legtöbb fantasztikus univerzum valójában nagyon is komolyan veszi a hadviselés logikáját. A Star Wars rohamosztagosai, a Warhammer 40 000 szuperkatonái vagy a Dűne zsoldosai nem csak díszletként léteznek, hanem hadtudományi kísérletek is egyben. Gondolatkísérletek arról, hogy milyen lehet a háború, ha technológia, társadalom és filozófia másképp alakul. Vegyük például a Dűnét. Itt a harc nem tömeghadseregeken múlik, hanem elit alakulatokon, akik rendkívül szigorú környezetben, brutális körülmények között edződnek. A Sardaukar harcosokat egy halálbolygón nevelik, ahol csak a legerősebbek élik túl a gyerekkort is. Ez önmagában már pszichológiai fegyver, aki onnan jön, nem ismeri a félelmet, mert már kisgyerekként szembenézett vele. A másik oldalon ott vannak az Atreides ház katonái, akik nem csak fizikai, hanem morális fegyelemmel is rendelkeznek. Ők nem azért kíméletlenek, mert szadisták, hanem mert önfegyelmet tanultak. Az ő erejük nem a brutalitásban, hanem a lojalitásban és a közösségi felelősségben rejlik. És ez nem mese. A történelem legjobb hadseregei mindig ott jöttek létre, ahol a katonák hittek abban, amit védenek. Vagy nézzük a Warhammer 40 000 világát. Itt a hadviselés túltolt, groteszk és extrém, de ettől még nem teljesen abszurd. Az asztrohadsereg milliárdos létszáma nem a fantázia műve. Egy galaxisnyi birodalom fenntartása valóban csak ilyen méretű haderőkkel képzelhető el.
És az is logikus, hogy az űrgárdisták, vagyis a genetikai módosításokkal felturbózott harcosok csupán egyfajta elit csapásmérő erőként funkcionálnak, nem pedig univerzális mindenesekként. Warhammer univerzumának egyik legérdekesebb hadfilozófiája a halálosztagok. Ezek olyan katonák, akik gyakorlatilag be vannak programozva az önfeláldozásra. Nem kérdeznek, nem gondolkodnak, csak végrehajtanak. Etikailag borzalmas, katonailag néha hatékony. De vajon tényleg jobb egy engedelmes gépezet, mint egy gondolkodó harcos, vagy inkább kiegészítik egymást? És akkor ott van a Star Wars, amelynek klónhadserege elsőre logikusnak tűnik, hiszen miért ne duplikálnák egyetlen kiváló harcost? De a filmek és könyvek ügyesen bemutatják, a klónok nem tökéletesek. Hiába a genetikai egyezés, az egyéniség és az élmények mégis egyedivé teszik őket. Sőt, a klónok épp attól lesznek igazi katonák, hogy kezdenek különbözni egymástól. Mert a harctér nem egyenletes. Ott a rugalmasság, az alkalmazkodás. Az egyéni döntés számít. A valóságban sem nyer meg háborút egy uniformizált gépsor. A science fiction tehát nem elrugaszkodik a hadtudománytól, hanem gyakran túlzásba viszi, hogy jobban megvilágítsa annak határait. Olyan, mint egy laboratóriumi kísérlet. Mi történne, ha? És ezen keresztül segít visszanézni a valóságra. Például tényleg hatékonyabb lenne, ha minden katona ugyanúgy nézne ki, ugyanúgy gondolkodna. Tényleg azt akarjuk, hogy harcosaink engedelmesek legyenek, vagy inkább felelősen döntsön mindenki a saját fejével? A sci-fi világaiban vissza-visszatér a tökéletes harcos mítosza, de érdekes módon mindig van valami, ami tönkreteszi ezt az illúziót. A dőnében az elit is elesik, ha nem ismeri az ellenfelét. A Star Warsban a klónok lázadnak, vagy eltűnnek a történelem süllyesztőjében. A Warhammer világában még a szuperkatonák is végesek, és gyakran elbuknak a százezrek nyomása alatt. A science fiction tehát nem arról szól, hogy milyen fantasztikus lehetne a hadviselés, hanem arról, hogy milyen veszélyes lenne, ha elfelejtenénk az emberi tényezőt. A legfejlettebb páncél, a legbrutálisabb fegyver, a leggyorsabb reakcióidő sem ér semmit, ha nincs mögötte emberi döntés, tapasztalat és bizony kételj. Mert ahol nincsenek kérdések, ott könnyen eluralkodik az önkény. Ezért nem nevetségesek a sci-fi csaták, hanem tanulságosak. Egyfajta tükör, amit a jövő felé tartunk, de a jelenről szól. És ha jól figyelünk, akkor talán még időben felismerjük. A technológia csak egy eszköz. A háborút továbbra is mi vívjuk. Vagy már nem sokáig? Végül ki nyeri a háborút? A gépek vagy az emberek? A modern hadviselés egyre kevésbé az izzadságról, sárbangázolásról és vállon cipelt fegyverekről szól. Egyre több a drón, az automata lövegtorony, a mesterséges intelligencia, a robotkutya, sőt már a programozott lőszerek is megjelentek. Felmerül hát a kérdés, ha a technológia fejlődése így folytatódik, lesz-e még értelme húsvérkatonát küldeni a frontra? Vagy a háborúk jövőjét már teljes egészében gépek vívják le? Kezdjük az alapvetéssel, a gép pontosabb, gyorsabban lő. Nem remeg a keze, nem pislog, nem fél. Egy mesterséges intelligencia, főleg ha tanulni is képes, akár másodpercek alatt meghozhat egy döntést, amihez az embernek percek kellenének. Egy drón berepül, megfigyel, támad, visszatér. Nem kérdez, nem kételkedik, nem esik pánikba. És itt jön a probléma. Mert a gép nem kételkedik, de nem is gondolkodik. Legalábbis nem emberként. Nem mérlegeli az erkölcsi következményeket. Nem kérdezi meg, hogy muszáj-e lőni, csak azt nézi, célpont-e vagy sem. Ezért kell még mindig egy ember a láncba. Egy operátor, egy döntéshozó, egy etikai szűrő. Egy olyan valaki, aki nem csak a célkeresztet nézi, hanem a következményeket is.
A science fiction is tele van olyan világokkal, ahol a gépek átvették a háborúk felett az irányítást, és szinte mindig rosszul sül el. A Terminátor világa, a Matrix, a Battlestar Galactica mind ugyanazt a tanulságot suttogják. Ha kivonjuk az embert a döntésből, elveszítjük az irányítást. A háború mechanikussá válik. Hatékony, de kegyetlen. Precíz, de érzéketlen. Ez persze nem jelenti azt, hogy a technológia felesleges lenne. Épp ellenkezőleg. A jövő háborúját valószínűleg azok nyerik meg, akik okosan használják a gépeket. Nem azok, akik vakon rájuk bízzák az egészet. Az ember és gép közötti együttműködés a kulcs. Egy drón, amit ember irányít, gyorsabb és pontosabb lehet, mint egy húsvérkatona, de emberi döntés mögötte még mindig kell. És itt jön be egy különleges tényező, az érzelem. Az ember fél, de épp ez a félelem az, ami óvatosságot, empátiát, önreflexiót hozhat. A katona nem csak azért nem lő, mert nem tud, hanem mert néha nem akar. És ez különbséget jelenthet egy katasztrófa és egy deeszkaláció között. A gép sosem fog elbizonytalanodni. De néha pont ez az, ami hiányzik belőle. Az ember minden hibájával együtt képes másképp gondolkodni. Nem mindig hatékonyan, de néha bölcsebben. Végül tehát a kérdés nem az, hogy az ember vagy a gép győz, hanem az, hogy együtt győznek-e. A hadviselés új korszaka nem a robotok uralma, hanem a partnerség kora lehet. Olyan harcosoké, akik a legmodernebb eszközöket használják, de nem felejtik el, hogy végső soron a döntések súlya őket terheli. Nem az algoritmust, hanem az embert. És ez talán az utolsó kapaszkodó egy világban, ahol a gépek már mindent látnak, hallanak, kiszámítanak. Mert lehet, hogy ők nyernek csatákat, de háborút hosszú távon még mindig csak az nyerhet, aki képes tanulni, fejlődni és megbocsátani. Mert a békét nem algoritmus írja, a békét emberek kötnek, ha még lesz, aki akarja. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a mai kalandozásban, ahol a jövő katonáit, a gépek és emberek közötti határt és a háború új arcait vizsgáltuk meg. Tudom, ez nem könnyű téma, de remélem sikerült úgy megmutatnom, hogy ne csak érthető legyen, hanem gondolatébresztő is. Most jöhet a legfontosabb rész, a te véleményed. Szerinted tényleg kiválthatók leszünk a csatatéren? Vagy épp az emberi döntés az, ami örök marad a háborúban és a békében is? Írd meg a kommentek között, kíváncsi vagyok, te hogyan látod a jövő katonáit. Szeretném, ha ez nem csak egy előadás lenne, hanem egy közös gondolkodás. Ha pedig szeretnéd támogatni a csatorna munkáját, csatlakozhatsz a NetTanár közösségéhez is. Itt háttértartalmak, extra anyagok és szavazások is várnak rád, meg persze egy fantasztikus közösség, akik ugyanúgy rajonganak a tudományért, mint te. Ne felejts el feliratkozni, és ha nem szeretnél lemaradni az új epizódokról, kattints a harangikonra is. És ha tetszett ez a rész, nézd meg a korábbi videókat is. Például azt, amelyikben arról beszélünk, mi történik, ha az ember tényleg megszűnik ember lenni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.